Ginu! Ginusz! Nézd csak ide, mit üzensz anyának az új évre? Anyának mit üzensz? Anyának meg apának? Ginusz! Mit üzensz anyának? Hozzatok sok kaját! Jó van. Szia, Vircsike! Te mit üzensz? Gyere, anya, haza! Igen, gyere! Igen. Add neked Andi néni almát. Jaj! Senki nem üzen, mindenki eszik. Mínusz. Ginu, mondjad már anyának, hogy boldog új évet. Vircsike, Vircsike, Vircsi. Mondja, gyere anya haza. Vircsi. Jó, de szép vagy.